Újabb rekord a SpaceX házatáján, ugyanis a leghíresebb gyorsító fokozatuk, aminek oldalán egy NASA logó is fellelhető, immáron 18. alkalommal teljesített sikeres orbitális küldetést. Most megnézzük, melyek voltak ezek a missziók, és hogy összesen hány műhold pályára állítását tette lehetővé ez a fenomenálisan megtervezett szerkezet. Ez a kisokos sorozatom következő része, amiből megint megtudhattok valami érdekeset. A SpaceX magánvállalat eredeti terve az volt, hogy megreformálja a rakétatudományt. Elsősorban a költséghatékony indításokat tűzték ki célul maguk elé, aminek megoldását az újrahasznosíthatóságban látták. A világon először építettek olyan gyorsító fokozatokat, amelyek küldetésük végeztével célzott módon hajtóműveik segítségével függőleges helyzetben landolnak, majd ugyanezek az egységek alapos tisztítás, felülvizsgálat és javítás után ismét bevethetőek lesznek. Már 10 darab olyan első fokozat indult a Földről a világűr irányába, ami ezidáig legalább 10 alkalommal hozzájárult a SpaceX küldetéseinek sikereihez. Közülük is a rekorder a veterán B1058-as jelzésű booster, ami nemrég teljesítette 18. misszióját. Első küldetése a Crew Dragon űrhajó első emberes repülése volt, a Demo 2. Ez a misszió 2020. május 30-án volt az első olyan esemény, amikor egy magáncég által fejlesztett űreszköz embereket szállított orbitális pályára. Az amerikai űrügynökség ezzel a párnapos küldetéssel tesztelte le, hogy a SpaceX valóban képes-e megvalósítani mindent, amit a szerződésben vállalt. A NASA eleinte megkövetelte, hogy minden egyes emberes misszióhoz a vadonatúj gyorsító fokozatot alkalmazzon a magáncég, de ezt már eltörölték a követelmények sorából. Minden esetre első megbízatásakor egyből két fantasztikus űrhajóst emelte magasba a rekorder fokozat. Mivel a küldetést az amerikai űrügynökség finanszírozta, emiatt került a jellegzetes NASA logó is a gyorsító fokozat oldalára. A gyorsító fokozat a start után néhány perccel épségben landolt a rávárakozó drónhajón. Az egység az átvizsgálási és renoválási műveletek után nem sokkal, 2020. júliusában ismét a startálláson találta magát. Második küldetése az Anasis 2 volt, melynek során egy közel 6 tonnás katonai célú kommunikációs műholdat állítottak pályára. A kissé kormos NASA logóval díszített egység ezúttal is sértetlenül leszállt a drónhajóra. 78 nappal később, 2020. októberében teljesítette első Starlink küldetését. A misszió során 60 darab első generációs műholdat emelt a magasba, majd landolt épségben. 2020 legvégén újabb NASA megrendelést teljesített, amikor a CRS-21 küldetésen egy Cargo Dragon pályára állításában játszott komoly szerepet. A missziónak köszönhetően közel 3 tonna hasznos teher jutott fel a nemzetközi űrállomásra, a gyorsító fokozat pedig ezúttal is sikeresen landolt a kijelölt drónhajó fedélzetén. 49 nappal később, a 2021-es év harmadik SpaceX indításakor ismét a könnyen azonosítható gyorsító fokozaté volt a főszerep. Ez volt az első költségmegosztó küldetés, melynek célja, hogy egy indítással több kisebb egység érje el a kijelölt földkörüli pályát. Ezzel a megoldással a hasznos teher feljuttatási költsége eloszlik a megrendelők között, ezáltal a világon először sikerült 143 darab kisméretű műholdat egyetlen indítással pályára állítani. 2021. márciusában újabb 60 darab internet továbbító műhold jutott a világűrbe, ezzel az első fokozat a 6. küldetését is sikeresen teljesítette. Ezután kevesebb mint 4 hét alatt újra csatasorba állították a járművet, így 2021. áprilisában ismét 60 darab első generációs Starlink műholdat pakolhattak a rakéta tetején elhelyezkedő rakterébe. A 8. küldetésén szintén Starlink műholdakat szállított 2021. májusában. Ekkor csupán 52 darab foglalt helyet a raktérben. Ennek oka, hogy a saját műholdakon kívül még két másik, külső megrendelőtől származó egységet is földkörüli pályára kellett állítania. Ezután a gyorsító fokozat átaludta a nyarat, és csak 182 nappal később, 2021. novemberében indult útnak ismét. Ekkor újabb 53 darab Starlink egységet emelt földkörüli pályára.
A jubileumi 10. küldetése a Transporter 3 volt, ami már a cég harmadik költségmegosztó missziója volt 2022. januárjában. A megbízás során 105 darab kisméretű egység ért el az alacsony földkörüli pályát, és ez volt az egyetlen olyan küldetése a gyorsító fokozatnak, amikor nem egy drónhajón, hanem az indítás közelében lévő szárazföldi landolózónában ért célba. A Falcon 9-es rakéta első fokozatait úgy tervezték meg, hogy azok legalább 10 alkalommal bevethetőek legyenek, ám a magánvállalat nagyon jól tudta, hogy ennél akár többre is képesek lehetnek a gondosan átvizsgált és javított szerkezetek. A 11. küldetését 2022. februárjában teljesítette, akkor 46 darab Starlink műholdnak segített elérni a föld körüli pályát. 2022. májusában és júliusában újabb 53-53 egység érte el az orbitális keringést a B1058-as gyorsítónak köszönhetően. A 14. küldetésén 2022. szeptemberében egy telekommunikációs cég műholdja mellé még 34 darab Starlink szatellitet is felpakoltak, így összesen 35 egység érte el a kijelölt pályáját. A 14. repülésétől fogva viszont már kizárólag házon belüli műholdakat szállított. Ennek oka, hogy egy esetleges baleset vagy meghibásodás esetén ne kelljen még kártérítést is fizetniük a megrendelő számára. Szinte biztos, hogy a fokozatot ezután már kizárólag Starlink műholdak fuvarozására fogják bevetni, talán tényleg egészen addig, míg egyszer meg nem adja magát. A következő küldetésre 2022. decemberében került sor. Ez volt az utolsó alkalom, hogy még az első generáció Starlink egységeket szállította, szám szerint 54 darabot. 2023. júliusában, épp úgy, mint 2023. szeptemberében, már az új generációs V2 mini Starlink műholdak utaztak a rakéta tetején. Mindkét küldetés alkalmával 22-22 egység ért el az alacsony föld körüli pályát. Az eddigi utolsó bevetését pedig néhány héttel ezelőtt, november 4-én teljesítette, amikor 23 ugyanilyen V2 mini Starlink műholdat emelt a magasba. A B1058 gyorsító fokozat legenda. Nem csak a SpaceX-nél, de a rakétákat csak felszínesen ismerő laikusok számára is, mivel ez az egyetlen Falcon 9 gyorsító fokozat, amin egy vörös NASA logó van, hiába kopottas és kormos, mégis nagyon jól megkülönböztethetővé, és ezáltal egyedivé teszi ezt a rakétát. A jövőbeli küldetéseiről egyelőre nincs információnk, de már így is csodálatos, hogy egy 10 repülésre tervezett újra felhasználható űreszköz immáron 18 küldetést teljesített sikerrel. Összegezve, a veterán B1058-as gyorsító a 2020 májusa óta eltelt kevesebb mint 3,5 év alatt 18 küldetésen 2 embert, 1 teherűrjárművet és 844 műholdat állított pályára, melyek közül 592 volt házon belüli Starlink szerkezet. Egy Falcon 9-es rakéta teljes kapacitása újra felhasználható módban 18 tonna körül alakul. Bár nincsenek pontos adataim, de ha a küldetésenként átlagosan csak 15 tonnát emelt a magasba, akkor is 270 tonna hasznos terhet juttatott már ki a világűrbe. Ez körülbelül egy Saturn 5 rakéta kapacitásának a kétszerese. És azt már csak mellékesen teszem hozzá, hogy a SpaceX óriása, a Starship képes lehet akár egyetlen indítással is 250 tonnás hasznos terhet juttatni a világűrbe. Igaz, újra felhasználható üzemben ehhez már 2 indításra lesz majd szüksége. Ha tetszett a videó, iratkozz fel, hívd meg egy kávéra a Patreon oldalán, vagy csatlakozz, és legyél te is csatornatag az extra tartalmakért.